dudaszú és hosszú sorok a Clark Ádám téren. Hiába a türelmetlenkedés, a turistabuszokra vonatkozó új szabályok miatt mindenkinek várnia kell. Azután korlátozták a behajtásukat, hogy elkezdték felújítani az egykori karmelita kolostort, ahova a miniszterelnök hivatala költözik majd. Június 1-től minden 9 személyesnél nagyobb jármű csak akkor mehet fel, ha előtte a Várkert bazárnál regisztrálták. Itt kap egy sorszámot, aztán viheti csak a turistákat a várba. Legfeljebb 5 percet tölthet fenn, és csak akkor mehet visszaértük, ha az idegenvezető szól, hogy a teljes csoport az előre megbeszélt felszállóhelyen van. Az új szabályozás első napján ezt a horvát sofőrt nem engedték fel. Azt mondja, ő már regisztrált, hiszen fel is vitte a csoportját, amely most a várban várja. Azt hiszem, ez az utolsó alkalom, hogy itt vagyok. Van vagy 20 ilyen buszunk, de mindegyiket leállítjuk, mert ami itt van, az őrület, mondja. Nem ő volt az egyetlen, akinek meggyűlt a baja az új rendszerrel, de végül ma minden busz össze tudta szedni az utasait. Buszukra várnak a turisták, arra, amely körülbelül másfél órával ezelőtt letette őket itt a várban. Az idegenvezetők azt mondták, hogy holnap indul a hajózási szezon, ezért holnaptól sokkal több turistára lehet számítani a várban, és valószínűleg nagyobb lesz a tumultus is. A Magyar Utazási Irodák Szövetségének elnöke szerint szombaton még nagyobb lesz a forgalom, akkor lehet majd látni, hogy működik az új rendszer. A kollégák már folyamatosan jelzik felénk a tapasztalatokat, vannak, akinek jó tapasztalatain vannak, akinek kevésbé, ezeket gyűjtjük, és természetesen jelezni fogjuk a miniszterelnökség felé, amennyiben bármit módosítani szükséges. A kormány és a szövetség két hetente egyeztet az ügyben. Ebben a szezonban biztosan marad a szabályozás, legfeljebb kisebb változtatások lehetnek. Később azonban tovább szigorodhat a rendszer. Egy alternatív megoldás lehet, hogyha egyrészt a BKK kiterjeszti az elektromos buszok használatát a várba, ez egyrészt a várnak a terheltségén is jelentősen fog változtatni, másrészt pedig megoldódik az, hogy hogyan lehet a turistákat adott esetben ezekkel a buszokkal a magyarországi érkeztetési pontjukról felvinni, hogy ne kelljen az átszállással kalkulálni. A végső döntést akkor hozza meg a kormány, ha a várbeli kormányzati építkezések befejeződnek. De akkor az is egy lehetőség, hogy teljesen kiszorulnak a buszok a várból? Igen, kétségtelenül ez is egy szóval jött a lehetőség. A miniszterelnökség a tervek szerint 2017 végén költözik a karmelita kolostorba.